A Mátra szívében áll egy kastély, amelynek története egészen a honfoglalásig nyúlik vissza. A környék eredetileg az Aba nemzetség birtoka volt, majd évszázadok alatt számos híres család lett. Többek között az Orciké, a Grassalkovicsoké, végül a Rákócziaké. A fordulat 1846-ban jött el, amikor gróf Károlyi György megvásárolta a birtokot, ahol egy különleges forrásvizet találtak, nem csak a víz, a táj is lenyűgözte. Az építkezéssel megbízta Ybl Miklóst, az ország egyik legnevesebb építészét. A kastély 1882-re készült el, és nem sokkal később már Sasvár néven vált ismertté. Az épület az idők során sok mindent megélt. Volt magánrezidencia, később gyermeküdülő, egy időre pedig szinte teljesen elfeledték. Végül 1996-ban elkezdődött a teljes felújítás. 1998. decemberében pedig már újra megnyitotta kapuit, immár szállodaként. Azóta is várja azokat, akik nem csak pihenni szeretnének, hanem átélni egy szeretmúltat is. Ott, ahol a falaknak valóban történetük van.